Eladó egy extrán kimagasló állapotú Ford Transit kisteherautó, ami B-kategóriás jogosítvánnyal vezethető, vállalkozásban teherautóként elszámolható. Folyamatosan szervizelt, évenként műszaki vizsgára hordva, mivel betegszállító autó volt. Nem összekeverendő a mentővel. A kecskeméti Mercedes gyárban használták, azt megelőzően pedig Németországban. Alkalmas lakóautónak, hobbi horgászautónak, vagy bármi szállítására is, mivel raktere gyárilag hőszigetelt, hűthető és fűthető programozható állófűtéssel. Körbeüvegezett és 220 voltos csatlakozási lehetőség is ki van benne alakítva gyárilag érintésvédelmi engedéllyel. Rozsdamentes karosszéria és alváz, szép fényezés, belseje újszerű, kopásmentes. Futómű, fék, kuplung, váltó 100%-os állapotban. A legerősebb 150 lóerős motorral szerelt, 6 sebességes váltó, igazán dinamikus személyautós vezethetőség. Kimagaslóan csendes, semmi nem koppan, zörren, mivel gyári felépítmény. 2 darab új akkumulátorral és nagy kapacitású generátorral rendelkezik. Beépített több funkciós LED-es lámpák az utastérben és a raktérben végig, a mennyezetben is. Praktikusan kialakított és beépített tárolók, amik ajtókkal, redőnyökkel zárhatók, még a vezető fülke fölött is. Két oldalon a hátsó doblemezeknél 2 bőrönnyi tároló. Alja csúszásmentes szőnyegekkel van ellátva. Erősített első, hátsó futóművekkel, új 4 évszakos gumikkal, gyári dísztárcsákkal. Oldalajtóknál, hátsó ajtóknál fellépő küszöbök és kapaszkodók. Elől 2 fotelülés kényelmes kartámaszokkal, fűthető első és hátsó szélvédők, vezető és utasoldali légzsák, tolatóradar, multikormány, tempomat, LED világítások, fűthető és hűthető vezető és csomagtér. Elhúzható, ablakkal ellátott térelválasztó fal, ami igény szerint kicsavarozható. A 2 ülés között gyári box, amibe bármi beleszerelhető. Lecsavarozott pénzkassa, 2 darab gyári kulcs. Tehát összefoglalva egy 100%-os állapotú kisteherautó rengeteg működő extrával, érdemes megnézni.